16. fejezet. Egy szép napon. Az éjszaka nehezen összehozott intim hangulata, mintha a harmattal együtt elpárolgott volna, és reggel meglehetősen tartózkodva kezeltük egymást. A néma reggeli után, amit a szobákban költöttünk el, felmásztunk a fogadó mögötti kis dombra, időnként erőltetetten udvariaskodva egymással. A domb tetején leültem egy rönkre pihenni, Jamie pedig a földre telepedett egy fenyőcsemetének támaszkodva, pár lépésre tőlem. Valami madár zörgött a mögöttem lévő bokrokban, csíz lehetett, vagy esetleg egy rigó. A kényelmes neszezést hallgattam, az elszálló, bolyhos felhőket nézegettem, és a helyzet etikettjén töprengtem. A csend éppen kezdett túl súlyossá válni ahhoz, hogy el lehessen viselni, amikor Jamie megszólalt. Remélem. Ezzel elhallgatott és elpirult. Bár úgy éreztem, inkább nekem kellene pironkodnom, örültem, hogy legalább egyikünk képes rá. Mit? Kérdeztem bíztatóan. Jamie továbbra is rózsaszínben játszva megrázta a fejét. Nem számít. Mondd csak. Kinyújtottam a lábam, és megböktem az övét. Őszintesség, emlékszel? Ez nem volt korrekt húzás, de tényleg nem bírtam volna tovább az ideges krákogást és a pislantásokat. Jamie keze rászorított a térdére, és kicsit hátradőlt, de egyenesen rám nézett. Azt remélem, mondta kedvesen, hogy az a férfi, akit a megtiszteltetésért, hogy először bújhatott ágyba veled, éppen olyan nagylelkű volt, mint te velem. Kicsit szégyellősen elmosolyodott. De átgondolva ez nem hangzott túl jól. Úgy értettem, csak annyit akartam mondani, hogy köszönöm. A nagylelkűségnek köze sincs hozzá. Csattantam fel, lepillantva és energikusan porolva egy nem létező koszfoltot a ruhámról. Egy nagy bakancs csúszott be a lefelé szegezett látóterembe, és bökte meg a bokám. Őszintesség, mi? Visszhangozta Jamie, és felnézve egy pár gúnyosan megemelt szemöldököt láttam egy széles vigyor felett. Nos, tettem hozzá védekezőn. Legalábbis az első alkalom után. Jamie felnevetett, én meg rémülten konstatáltam, hogy én is képes vagyok elpirulni. Hűvös árnyék hult az égő arcomra, és két nagy tenyér fogta meg szilárdan a kezemet, hogy talpra húzzon. Jamie elfoglalta a helyemet a rönkön, majd hívogatóan megpaskolta a térdét. Ülj le, mondta. Én vonakodva engedelmeskedtem, de közben elfordítottam az arcom. Jamie kényelmesen a mellkasára vont, és átkarolta a derekam. Éreztem a hátamon az egyenletes szívverését. Nos, szólalt meg. Ha nem tudunk fesztelenül beszélgetni anélkül, hogy egymáshoz érnénk, akkor érjünk egymáshoz. Szólj, ha ismét megszoktál. Hátradőlt, hogy a tölgyfa árnyékába kerüljünk, és szó nélkül ölelt, lassan véve a levegőt, hogy érezzem a mellkasa emelkedését és süllyedését, és a lehelletét a hajamban. Rendben, mondtam neki pár pillanattal később. Jó. Jamie engedett a szorításán, és maga felé fordított. Közelről láttam a sötétvörös borostát az arcán és az állán. Végighúztam rajta az ujjam. Olyan volt, mint egy régi módi kanapé plüssbevonata, egyszerre érdes és puha. Ne haragudj, mondta. Ma reggel nem tudtam borotválkozni. Tegnap az esküvő előtt kaptam egy borotvát Dougaltől, de visszakérte. Gondolom azért, nehogy átvágjam a torkom a nász éjszaka után. Levigyorgott rám, én meg visszamosolyogtam. Dougal említése felidézte bennem az előző napi beszélgetésünket. Kíváncsi vagyok.
Szólaltam meg. Tegnap éjjel azt mesélted, hogy Dougal és az emberei a tengerparton vártak, amikor visszaértél Franciaországból. Miért tartottál vele, ahelyett, hogy hazamentél volna, vagy a Fraser birtokra? Úgy értem, ahogy Dougal veled bánik. Habozva elhallgattam. Ó, felelte Jamie, átrendezve a lábát, hogy egyformán nyomjam a kettőt. Szinte hallottam az agyában a fogaskerekeket, de elég hamar döntésre jutott. Nos, azt hiszem, ezt tudnod kell, vonta össze a szemöldökét. Már mondtam, miért vagyok törvényen kívüli. Nos, utána egy ideig, miután elszöktem az erdőből, nem igazán érdekelt semmi. Az apám akkoriban halt meg, a nővérem pedig... Ismét elhallgatott, és úgy tűnt, mintha vívódna valamin. Megfordultam, hogy ránézzek. Az általában vidám arcot valami erős érzelem árnyékolta be. Dougal mondta el. Folytatta lassan. Dougal elmondta, hogy a nővérem viselős, rendőr gyermekével. Te jó ég! Jamie egy oldalpillantást vetett rám, majd elkapta a tekintetét. A szeme zafírként ragyogott, és gyorsan pislogott egyet-kettőt. Nem tudtam rábírni magam, hogy visszamenjek, mondta csendesen. Hogy ismét lássam azok után, ami történt. És azt is... Sóhajtott fel, majd szorította össze az ajkát. Dougal azt is elmondta, hogy miután a gyermek megszületett, ő persze nem tehetett mást. Egyedül volt. A fenébe is, én hagytam magára. Azt mondta, összeállt egy másik angol katonával, valakivel a helyőrségből, de nem tudta melyikkel. Jamie mélyet sóhajtott, majd határozottabban folytatta. Persze küldtem neki pénzt, amennyit csak tudtam, de nem voltam képes... Nos, nem bírtam írni neki. Mit mondhattam volna? Vonta meg a vállát tehetetlenül. Minden esetre addigra beleuntam a franciaországi katonáskodásba, és Alex bácsikámon keresztül hallottam egy Horrocks nevű angol katona szökevényről. Az illető otthagyta a hadsereget, és Francis McLean a Danville szolgálatába állt. Egy szép napon becsípett, és elfecsegte, hogy a Fort Williamben volt éppen, amikor megszöktem, és látta, kilőtte le a főtörzsőrmestert. Szóval igazolhatná, hogy nem te voltál. Ez jó hírnek tűnt, és ezt meg is mondtam. Jamie bólintott. Nos igen, bár egy dezertőr szavára nem adnak sokat, de ebből ki lehet indulni. Legalább én tudom, ki volt az, és amíg... Nos, ki nem derül, hogy mehetnék vissza Lallybrochba, addig is jó lenne, ha nem akasztás fenyegető terhe mellett taposhatnék Skótföldön. Igen, ez valóban jól hangzik, jegyeztem meg szárazon. De hogy jönnek a képbe a Mackenzie-k? Itt némi komplikált elemzés következett a rokoni viszonyokról és klánkapcsolatokról, de amikor minden tisztázódott, kiderült, hogy Francis McLean, a Mackenzie-k valamiféle kapcsolata, és ő üzent Horrocksról Columnak, aki elküldte Dougalt, hogy lépjen kapcsolatba Jamie-vel. És ezért volt a közelben, amikor megsebesültem, fejezte be Jamie. A napba hunyorítva hallgatott egy kicsit. Utána felmerült bennem, hogy nem ő tette-e. Hogy ő támadott meg fejszével? A nagybátyjád? Miért tette volna? Jamie a homlokát ráncolta, mintha azon töprengene, mennyit mondjon el nekem, majd vállat vont. Nem tudom, mennyit tudsz a Mackenzie klánról, magyarázta. Bár gondolom, ha napokig Ned Gowen-nel lovagoltál, hallottál egyet s mást. Ő nem tud sokáig hallgatni a témáról. A válaszmosolyomat biccentéssel nyugtázta. Nos, Colummal találkoztál.
Mindenki tudja, hogy ő nem éri meg a békés öregkort. És a kis Hem is még alig 8 éves, még 10 évig nem lesz belőle klánvezető. Szóval mi történik, ha Colum meghal, mielőtt Hem is készen állna? Nézett rám kérdőn. Nos, gondolom Dougal lenne a klánvezér. Feleltem lassan. Legalábbis, amíg Hem is fel nem nő. Igen, ez igaz, bólintott Jamie. De Dougal nem Colum, és vannak olyanok a klánban, akik nem követnék lelkesen, ha lenne más alternatívájuk. Értem, feleltem lassan. És ez az alternatíva te vagy? Alaposan végigmértem, és be kellett ismerjem, hogy ebben van ráció. Jamie az öreg Jacob unokája, Mackenzie vér folyik benne, még ha csak anyai ágon is. Nagy darab, szimpatikus, jó fából faragott legény, láthatóan intelligens, és tud bánni az emberekkel, mint a többiek is a családjában. Harcolt Franciaországban, és bizonyította, hogy képes csatába vezetni az embereket. Ez fontos szempont. Még a fejére kitűzött vérdi sem lenne áthághatatlan akadály, ha klánvezérré neveznék ki. Az angoloknak éppen elég bajuk van a felföldön a folyamatos lázadásokkal, a határmenti villongásokkal és a viszálykodó klántagokkal ahhoz, hogy ne akarjanak felkelést szítani azáltal, hogy gyilkossággal vádolnak egy klánvezért, ami a klántagok szemében nem is számítana gyilkosságnak. Egy nem túl jelentős Fraser klántag felakasztása egy dolog. Leoch kastélyának lerohanása és a Mackenzie klán vezérének becitálása angol bíróság elé. Egy egészen másik. Te akarsz a klánvezér lenni, ha Colum meghal? Végtére is, ez az egyik kiút a nehézségeiből, bár gyanítottam, hogy ez egy másféle, jelentős akadályokkal kirakott kiút. Jamie röviden elmosolyodott a gondolatra. Nem, még ha úgy is érezném, hogy van hozzá jogom, de nem így van. Akkor is megosztanám a klánt Dougal embereire, és azokra, akik engem követnének. Nekem nem ízlene a mások vére által vásárolt hatalom. De Dougal és Colum ezt nem tudhatják, igaz? Úgyhogy lehet, hogy úgy gondolják, biztonságosabb, ha megölnek, és akkor nincs kockázat. A szemöldököm összeszaladt, miközben ezen gondolkoztam. De biztosan elmondhatnád Columnak és Dougalnek, hogy nem áll szándékodban. Ó, pillantottam fel rá jelentős tisztelettel. Ezt megtetted az eskütételnél. Már korábban észrevettem, milyen jól kezelt akkor egy veszélyes helyzetet, de csak most láttam, mennyire veszélyes volt. A klántagok egyértelműen azt szerették volna, ha leteszi az esküt. Colum viszont éppen ilyen biztosan azt, ha nem. Egy ilyen esküvel az ember a Mackenzie klán tagjának nyilvánítja magát, és ebben a formában potenciális jelöltnek a klánvezéri pozícióra. A visszautasítással Jamie nyílt erőszakot vagy halált kockáztatott volna, az együttműködéssel ugyanezt, csak rejtettebben. Amikor meglátta a veszélyt, azt a tiszta utat választotta, hogy nem megy el a szertartásra. És amikor a bal sikerű szökési kísérletemmel egyenesen visszavezettem a szakadék szélére, Jamie biztos, szilárd lépésekkel átkelt a nagyon keskeny kötélen a túloldalra. Je suis prêt. Valóban. Jamie bólintott az arcomon átsuhanó gondolatok láttán. Igen, ha aznap este felesküszöm, valószínűleg nem érem meg a másnapot. Ebbe a gondolatba egy kicsit beleborzongtam, és abba is, hogy szándékomon kívül ilyen veszélynek tettem ki. Az ágya feletti kés hirtelen csupán egyszerű elővigyázatosságnak tűnt. Kíváncsi voltam, Leochban hányszor alhatott felfegyverkezve, a halál látogatását várva. Mindig fegyverrel alszom, Sassenach, felelte Jamie,
noha nem mondtam ki. A kolostor óta a tegnap éjjel volt az első, amikor nem a tőrömmel a kezemben aludtam. Elvigyorodott. Biztosan, mert eszébe jutott. Mi volt a kezében? Honnan az ördögből tudtad, mire gondolok? Követeltem magyarázatot, a vigyorgását figyelmen kívül hagyva. Jamie jóindulatúan megcsóválta a fejét. Belőled rettenetes titkos ügynök lenne, Sassenach. Minden gondolatod világosan leolvasható az arcodról. Rápillantottál a tőrömre, majd elpirultál. Élénk színű fejét félrebillentve végigmért. Tegnap éjjel őszinteséget kértem tőled, de nem is lett volna rá szükség. Te nem vagy hazudós. Ami jó is, ha már ennyire nincs tehetségem hozzá, jegyeztem meg, kicsit darabosan. Akkor vehetem úgy, hogy legalább te nem tartasz kémnek? Jamie nem válaszolt. Átpillantott a vállam felett a fogadó irányába, és a teste váratlanul úgy megfeszült, mint egy nyílhúrja. Egy pillanatra meglepődtem, de utána meghallottam a hangokat, amik felkeltették a figyelmét. A patkódobogást és a lószerszám zörgését. Egy nagy csoport lovas vágtázott az úton a fogadó felé. Jamie óvatos mozdulatokkal legugolt a bokrok mögé egy olyan részen, ahonnan jól be lehetett látni az utat. Én felfogtam a szoknyámat, és amilyen halkan csak tudtam, utána kúztam. Az út élesen bekanyarodott egy sziklás kiszögellés mögé, majd lágyabb ívvel folytatódott a völgyecske felé, ahol a fogadó állt. A reggeli szellő a mi irányunkba fújta a hangokat, de 1-2 másodperc is beletelt, amíg megláttuk az első ló orrát. Olyan 20-30 férfiból álló csapat lehetett, a legtöbben közülük bőrnadrágot és kódkockás kendőt viseltek, de különböző színekben és mintákban. Kivétel nélkül mindegyiknél volt fegyver. Minden lónak legalább egy muskéta volt a nyergéhez kötve, nem beszélve a rengeteg látható helyen lévő pisztolyról, tőről és kardról, meg arról az arzenálról, amit a 4 málhásló cipelhetett a jól megtömött, lezárt zsákokban. A férfiak közül 6-an felnyergeletlen, lovas nélküli lovakat is vezettek még maguk után. Harcias megjelenésük ellenére a férfiak nyugodtnak tűntek, kis csoportokba verődve beszélgettek és nevetgéltek útközben, bár időnként felemelkedett egy-egy fej, hogy figyelmesen körbenézzen. Ellenálltam a késztetésnek, hogy lekapjam a fejem, amikor az egyikük tekintete átszaladt a rejtek helyünkön. Úgy tűnt, mintha a kutató pillantás mindenképpen észrevenne valami apróbb mozdulatot, vagy Jamie hajának villogását. Ettől a gondolattól felnézve kiderült, hogy ez Jamie-ben is felmerült. A takarója egy részét a fejére és a vállára húzta, és a visszafogott vadászszínektől beleolvadt a bokorba. Amikor az utolsó férfi is belovagolt a fogadó udvarára, Jamie ledobta a takarót, és elindult a dombra vezető ösvény felé. Tudod, kik ezek? Lihegtem, miközben követtem a hangába. Ó, igen. Jamie úgy száguldott a meredek ösvényen, mint egy hegyi kecske, egyenletesen lélegezve és kiegyensúlyozottan. Hátra pillantva észrevette a lemaradásomat, és megállt, hogy lenyújtott kezével felsegítsen. Az őrség az. Biccentett a fogadó felé. Mi biztonságban vagyunk, bár úgy gondolom, érdemes minél hamarabb még messzebb kerülnünk tőlük. Hallottam már a híres fekete őrségről, a nem hivatalos rendőrségről, amely rendet tartott a felföldön, és azt is hallottam, hogy más őrségek is léteznek, mindegyik a saját területén járőrözik, és előfizetést gyűjtenek a klienseiktől a jószágaik, vagy a birtokuk védelmére. A nem fizető ügyfelek arra ébredhetnek reggel, hogy a lábas jószágaik eltűntek az éjszaka folyamán, és senki nem tudja, hol lehetnek. Az őrség semmiképpen. Hirtelen irracionális rettegés fogott el. Nem téged keresnek, ugye?
Jamie meglepetten pillantott hátra, mintha arra számítana, hogy üldözőbe vették a domboldalon, de senki nem jött utánunk, úgyhogy megkönnyebbült mosollyal nézett rám, és a derekam köré fonta a karját, hogy felsegítsen. Nem hinném. 10 aranyfont nem elég ahhoz, hogy ennyi ember jöjjön utánam. És ha tudták volna, hogy a fogadóban vagyok, akkor nem így trapoltak volna az ajtajához egy kupacban. Határozott mozdulattal megrázta a fejét. Nem, ha valakire vadásznának, akkor őröket küldenének utána, és az ablakok alá, mielőtt bemennének az ajtón. Minden bizonnyal csak enni-inni álltak meg. Tovább másztunk, elhagyva azt a részt, ahol a durva ösvény eltűnt a rekettye bokrok és a hanga közt. A gránitsziklák magasan Jamie feje fölé emelkedtek, amitől kellemetlenül éreztem magam, mert a Craignadon szikláira emlékeztettek. Amikor kibukkantunk egy kisebb domb tetején, a környező halmok szikláinak és zöldjének lélegzetelállító látványa tárult elénk. A felföldön a legtöbb hely olyan benyomást keltett bennem, mintha fák, sziklák vagy hegyek vennék körül, de itt éreztük a szél friss lehelletét és a napsugarakat, amelyek mintha csak a mi rendhagyó házasságunkat ünneplendő törtek volna elő. Szédelegni kezdtem, olyan szabadnak éreztem magam, kikerülve Dougal fennhatósága és annyi férfi kényszerű társasága alól. Feltámad bennem a kísértés, hogy rábeszéljem Jamie-t, szökjön meg és vigyen magával, de végül a józan ész kerekedett felül bennem. Egyikünknél sem volt se pénz, se étel az ebéden kívül Jamie iszákjában. És ha napnyugtáig nem érünk vissza a fogadóba, a nyomunkba erednek. És bár Jamie láthatóan képes egész nap hegyet mászni anélkül, hogy megizzadna, vagy lihegni kezdene, én nem voltam ilyen edzett. A vörös arcomra pillantva egy sziklához vezetett és leültetett rá, elégedetten nézegetve a dombokat, miközben várta, hogy csillapodjon az ihálásom. Ott határozottan, biztonságban voltunk. Az őrségre gondolva ösztönösen megfogtam Jamie karját. Nagyon örülök, hogy nem érsz sokat, jelentettem ki. Jamie rám pillantott, és megdörzsölte a leégni készülő orrát. Nos, ezt többféleképpen értelmezhetném, Sassenach, de a körülményeket tekintve, felelte. Köszönöm. Nekem kellene köszönetet mondanom, válaszoltam. Hogy elvettél? Meg kell valljam, szívesebben vagyok itt, mint Fort Williamben. Köszönöm a bókot, hölgyem, hajtott fejed Jamie. Én is. És ha már a köszöngetésnél tartunk, tette hozzá. Szeretném én is megköszönni, hogy hozzám jöttél. Hát, nos, pirultam el ismét. És nem csak azért, Sassenach, szélesedett ki Jamie mosolya. Bár egyértelmű, hogy azért is. De szerintem te is megmentetted az én életem, legalábbis a Mackenzie-től. Ezt meg hogy érted? Félig Mackenzie-nek lenni egy dolog, magyarázta Jamie. Félig Mackenzie-nek lenni angol feleséggel, teljesen más. Nincs sok esély rá, hogy egy Sassenach nőszemély valaha is Lioch úrnője lehessen, bármit is tartanak rólam személy szerint a klántagok. Tudod, ezért választott Dougal engem férjedül. Megemelte a délelőtti napfényben vörös aranyszínű szemöldökét. Remélem nem vetted volna szívesebben Rupertet, ugye? Egyáltalán nem, jelentettem ki mély meggyőződéssel. Jamie felnevetett, és a kiltjéről leveregetve a fenyőtőket felállt. Nos, az anyám mindig azt mondta, hogy egy szép napon majd kiválaszt engem egy leány. Nyúlt le, hogy felsegítsen. Én pedig azt feleltem, folytatta, hogy azt hittem, ez a férfiak dolga. És erre mit válaszolt? Kérdeztem. A szemét forgatta, és azt mondta, hogy majd megtudod, kiskakasom, majd megtudod, nevetett Jamie. És így is lett. Felnézett oda, ahol a nap immár citromsárga sugarakban tűzött át a fenyőtűkön. És tényleg szép ez a nap.
Gyere, Sassenach, elviszlek horgászni. Még feljebb vándoroltunk a hegyekbe. Ezúttal Jamie észak felé fordult, majd egy kőhalmon és egy üregen keresztül egy apró szurdok tetejéhez vezetett, amit sziklafalak és növények vettek körül, és zubogva ömlött bele a víz abból a forrásból, ami egy tucatnyi kis vízesésben omlott le a köveken, és zúdult le a kanyonban egy sor patakká és tavacskává alakulva odalent. Vízbe lógattuk a lábunkat. Az árnyékból a napra mentünk, majd, amikor melegünk lett, vissza az árnyékba, erről-arról beszélgetve, és igazából semmiről. Mindketten tudatában a másik legapróbb mozdulatának is, mindketten boldogan várva arra a pillanatra, amikor a tekintetünk elidőzik a másikon, és egy érintés többet követel. Az egyik sötét foltos tavacska felett Jamie megmutatta, hogy kell pisztrángot fogni. Legugolva, hogy elkerülje a felette növő alacsonyabb ágakat, végigcsoszogott egy áthajló sziklaperemen, majd kinyújtott kézzel felszólított, hogy kövessem. Én már felkötöttem a szoknyámat az erdei kirándulás során, és elég jól elboldogultam. Kinyújtóztunk a hűvös sziklán, fejfej mellett, és a vízbe kukucskáltunk, miközben fűzfavesszők simogatták a hátunkat. Nem kell más, szólalt meg Jamie. Csak kiválasztani egy jó helyet, és várni. Az egyik kezét belógatta a vízbe, óvatosan, fröcskölés nélkül, és a homokos tófenékre fektette, az áthajló szikla árnyéka mellett. Hosszú ujjai kecsesen a tenyere felé görbültek, és a víz torzításától úgy tűnt, mintha egységben hullámoznának ide-oda, mint egy vízinövény levelei. Noha az alkarja izmainak merevségéből láttam, hogy egyáltalán nem mozgatja a kezét. A karja megtört a víz felszínénél, úgy nézett ki, mintha kificamodott volna, mint amikor először találkoztam vele egy jó hónappal ezelőtt. Te jó ég, csak egy hónapja lett volna. Egy hónapja ismerem. Egy nap alatt hozzámentem. Összeköt az eskünk és a vérünk. És a barátságunk is. Amikor eljön az ideje, hogy hazamenjek, remélem nem fog neki túlságosan fájni. Én személy szerint örültem, hogy most erre nem kell gondolnom. Messze voltunk Craignadúntól, és pillanatnyilag esélyünk sem volt megszökni Dougaltől. Ott van, mondta Jamie halkan, szinte lehelve. Mesélte, hogy a pisztrángoknak érzékeny a fülük. Az én nézőpontomból a pisztráng alig tűnt többnek a foltos homok zavargásánál. A szikla árnyéka alatt nem csillantak árulkodó pikkelyek. Foltok moccantak apró foltokon az átlátszó úszonyok legyezésétől, a mozgásukat leszámítva láthatatlanul. A csellék, amelyek kíváncsian odagyűltek Jamie karszőrzetét csipkedni, kimenekültek a tavacska fényébe. Az egyik ujj lassan behajlott, olyan lassan, hogy alig látszott a mozdulat. Csak abból tudtam megállapítani, hogy a többi ujjhoz képest megváltozott a helyzete. Egy másik ujj is behajlott lassan, és pár hosszú pillanat után a harmadik is. Levegőt is alig mertem venni, és a szívem a hal lélegzetének ritmusánál gyorsabban zakatolt a kövön. Az ujjak csigalassúsággal kiegyenesedtek, egyik a másik után, majd újraindult a lassú, hipnotikus hullám, egy ujj, és még egy apró hullám mozgása, vagy egy hal úszonyáé. Mintha a lassítva lejátszott invitáló mozdulat vonzotta volna oda, a pisztrángóra kifelé igyekezett, a szája és a kopoltyúja kecses mozdulatokkal lélegzett, a rózsaszín csíkja hol megjelent, hol eltűnt, megjelent, majd ismét eltűnt a pumpálástól. A száj kinyílt, és a vízbe harapott. A haltestének nagy része immár kilógott a szikla alól, súlytalanul függött a vízben, még mindig árnyékban. Láttam, ahogy a fél szeme előre-hátra jár üres, fókuszálatlan pillantással.
Még 2 centi, és a kopoltyú a megtévesztően hívogató ujjak közé kerül. Azon kaptam magam, hogy 2 kézzel markolom a sziklát, és szorosan a gránithoz nyomom az arcom, mintha így láthatatlanná tudnék válni. Váratlanul minden mozgásban tört ki. Olyan gyorsan történt, hogy nem láttam, mi is történt pontosan. A víz fröcskölni kezdett, és a cseppeket csak 1 centivel az arcom előtt állította meg a szikla. Egy Jamie kockás villanás suhant el a sziklán felettem, majd csattanást hallottam, ahogy a halteste átrepült a levegőn, és lepottyant a levelekkel borított partra. Jamie levetette magát a peremről, a tavacska oldalának sekély vízébe, és a zsákmányáért sietett, mielőtt a kábult hal vissza tudna vergődni a víz szentélyébe. A farkánál fogva szakértő mozdulattal a sziklához csapta, amitől azonnal meghalt, majd visszagázolt, hogy megmutassa nekem. Szép nagy! Állapította meg büszkén, a legalább 35 centis állatot tartva. Reggelire pont jó lesz. Ezzel rám vigyorgott, combig nedvesen, a hajával az arcában, vizes, avaros inggel. Mondtam neked, hogy nem hagylak éhezni. Lapulevelekbe és hűvös agyagba tekerte a halat, majd leöblítette az ujjait a patak hideg vizében, és visszamászott a sziklára, hogy átnyújtsa a precíz kis csomagot. Lehet, hogy furcsan állsz ajándék, biccentett a pisztránk felé, de nem precedens nélküli, ahogy Ned Goen mondaná. Van arra precedens, hogy valaki halat ajándékozzon a frissen elvett feleségének? Kérdeztem vidáman. Jamie levette a harisnyáját, hogy megszárítsa, és lefektette a kőre. Hosszú, csupasz lábujjai vidáman kalimpáltak a melegben. Ez egy szerelmi költemény a szigetekről. Szeretnéd hallani? Igen, persze. Angolul, ha lehet, tettem hozzá. Ó, persze. Nincs jó énekhangom, de a szövegét el tudom mondani. Ezzel kisimította a haját a szeméből, és szavalni kezdett. Te királylány a fényes palotából, azon az éjjelen, amikor összekelünk. Ha eleven testem Dantulnban lesz, ajándékokat hordok majd elébed. 100 hódot a folyópartokról, 100 barna vidrát a patakok vizéből, 100 ezüstpisztrángot a tavak habjából. És így folyt tovább a szigetek faunájának és flórájának lenyűgöző felsorolása. Arra is volt időm Jamie szavallata során, hogy elgondolkozzak azon, milyen bizarr dolog egy skót tavacska partján ülve, egy kelta szerelmi éneket hallgatni, egy nagy, döglött hallal az ölemben. De az volt a legbizarabb, hogy mindezt nagyon élveztem. Amikor Jamie végzett, a pisztrángot a térdem közé szorítva tapsolni kezdtem. Ó, ez tetszik! Különösen az a rész, hogy ajándékokat hordok majd elébed. Nagyon lelkes szeretőnek tűnik az illető. Jamie ismét lehúnyta a szemét a nap miatt, és felnevetett. Azt hiszem, ehhez én is hozzáírhatok egy sort, hogy tovakba ugrom, te érted. Mindketten nevettünk, majd egy ideig csendesen fürödtünk a koranyári napsugarakban. Nagyon békés volt az egész, és nagyon csendes, a patak csobogását leszámítva a mozdulatlan tófelszín alatt. Jamie lélegzete lelassult. Figyelmesen néztem a mellkasa emelkedését és süllyedését, és a nyaki pulzusa lassú verését. Közvetlenül a torka alatt volt egy kis háromszög alakú sebhelye. Éreztem, ahogy visszakúszik közénk a szégyenlősség és a távolságtartás. Kinyújtottam a kezem, és szorosan megragadtam Jamie-ét, abban reménykedve, hogy az érintéstől visszatér a könnyedség. Jamie a vállam köré csúsztatta a karját, de ezzel csak a vékony inge alatti izmokra hívta fel a figyelmemet. Elhúzódtam, úgy téve, mintha csak pár rózsaszínvirágú gólyaorrot szeretnék szedni a sziklahasadékból. Segít a fejfájáson, magyaráztam, az övembe tűzve őket. Zavar téged, felelte Jamie, félrebillentett fejjel méregetve. Mármint nem a fejfájás. Frank, rágondolsz, ezért zavar, ha megérintelek,
mert nem tarthatsz egyszerre mindkettőnket a fejedben. Erről van szó. Nagyon jó megfigyelő vagy, válaszoltam meglepve. Jamie mosolygott, de nem készült ismét megérinteni. Ezt nem volt nehéz kitalálni, leány. Már amikor összeházasodtunk, akkor tudtam, hogy akár akarod, akár nem. Gyakran eszedbe fog jutni. Pillanatnyilag nem akartam, de Jamie-nek igaza volt. Nem tudtam kizárni a fejemből. Én hasonlítok rá? Kérdezte hirtelen Jamie. Nem. Ami azt illeti, nehéz lett volna két különbözőbb embert találni. Frank karcsú volt, finom és sötét hajú, míg Jamie nagy darab, erős és olyan világos, mint egy aranynapsugár. Bár mindketten atléta kecsességgel mozogtak, Frank termete egy teniszjátékosé volt, Jamie teste pedig egy harcosé, amit a nyers fizikai erőszak formált és viselt meg. Frank alig 10 centivel volt magasabb nálam. Ha Jamie-vel szemben álltam, az orrom könnyedén beleillett a mellkasa közepén lévő kis üregbe, ő pedig a fejem búbján tudta nyugtatni az állát. És a két férfi nem csak fizikailag különbözött. Először is majdnem 15 év volt köztük, és valószínűleg ennek tudható be Frank világias visszafogottsága, és Jamie őszinte nyíltsága. Szeretőként Frank tapasztalt volt, kifinomult, odafigyelő és ügyes. Tapasztalat vagy annak megjátszása híján Jamie egyszerűen önmagát adta testestül, lelkestül, minden visszafogottság nélkül. És az én reakcióm erre teljesen zavarba hozott. Jamie nem minden együttérzés nélkül figyelte a küszködésemet. Nos, akkor úgy tűnik 2 választásom van, állapította meg. Vagy hagyom, hogy szomorkodj, vagy... Lehajolt, és gyengéden az enyémre illesztette a száját. Én elég sok férfit csókoltam már, különösen a háború alatt, amikor a flört és az első pillantásra fellobbanó szerelmek társultak a halálhoz és a bizonytalansághoz. De Jamie más volt. A végtelen gyengétsége ellenére egyáltalán nem óvatoskodott, inkább mintha egy ismert és féken tartott erő ígéretét adta volna át, kihívást, és a követelés hiányától csak még figyelemre méltóbb provokációt. A tiéd vagyok, mondta, és ha elfogadsz, akkor... Elfogadtam, és a szájam szétnyílt az övé alatt, szívből elfogadva mind az ígéretet, mind a kihívást, anélkül, hogy ezt velem megtárgyalta volna. Egy hosszú pillanattal később Jamie felemelte a fejét, és lemosolygott rám. Vagy elterelhetem a figyelmedet, fejezte be. A vállára hajtotta a fejem, a hajamat cirógatva, és kisimítva a fülem mellett. Nem tudom, ez segít-e, szólalt meg halkan. De annyit elmondhatok, számomra ajándék és csoda, hogy örömet okozhatok neked, hogy a te tested felizgul az enyémtől. Korábban eszembe se jutott, hogy ez lehetséges. Vettem egy mély levegőt, mielőtt válaszoltam volna. Igen, mondtam. Segít, azt hiszem. Ismét elhallgattunk, egy elég hosszúnak tűnő időre. Végül Jamie elhúzódott tőlem, majd mosolyogva lepillantott rám. Ugye mondtam Sassenach, hogy se pénzem, se birtokom. Bólintottam, azon töprengve, mit akarhat ezzel. Figyelmeztethettelek volna, hogy lehet, hogy szénabogjákban kell aludnunk, és lehet, hogy csak hangavizet és kenyeret ehetünk. Nem baj, feleltem. Jamie egy nyílás felé biccentett a fák között, végig rajtam tartva a szemét. Szénabogjám nincs kéznél, de van ott egy páfrányos. Ha esetleg gyakorolni támadna kedved, hogy jobban menjen. Valamivel később, az izzadságtól és a szétnyomott páfrányoktól nedvesen a hátát simogattam.
Ha még egyszer ezt mondod, pofon váglak, jelentettem ki. Erre csendes horkolást kaptam válaszul. Egy lelógó páfrány csiklandozta Jamie arcát, és egy kíváncsi hangya mászott végig a kezén, amitől álmában megrándultak az ujjai. Lesöpörtem róla, és a könyökömre támaszkodva nézni kezdtem Jamie-t. A szempillája hosszú volt, így csukott szemmel, és sűrű, de furcsa színű. A vége sötétvörös, a töve viszont nagyon világos, szinte szőke. Szájának határozott vonala ellazult alvás közben. Bár a sarka kicsit felkunkorodott, az alsó ajka nagyobb ívbe engedett, és egyszerre tűnt érzékinek és ártatlannak. A fenébe, mondtam halkan magamnak. Már egy ideje harcoltam ellene. Még ezelőtt a nevetséges házasság előtt is tudatában voltam a vonzerejének. Már korábban is történt ilyen, mint minden kétség kívül mindenkivel. Egy váratlan érzékenység egy férfi, vagy akár nő, gondolom, jelenlétekor vagy felbukkanásakor. A késztetés, hogy kövessem a szememmel, hogy kisebb véletlen találkozásokat rendezzek vele, hogy észrevétlenül figyeljem, ahogy dolgozik, hogy észrevegyem a testének apró részleteit, az izmos vállakat az inge alatt, a vaskos csontokat a csuklóján, azt a puha részt az álla alatt, ahol megjelentek az első borosták. Belebolondulás. Ez gyakori az orvosok és a nővérek, meg a páciensek között, minden olyan csoportban, amely elég időt tölt egymás társaságában. Volt, aki bele is ment, és gyakran előfordultak rövid, intenzív viszonyok. Szerencsés esetben ezek pár hónap alatt kiégtek, minden következmény nélkül. Kevésbé szerencsés esetben, nos, terhesség, válás, egy-egy nemi betegség. Veszélyes dolog belebolondulni valakibe. Én is éreztem már párszor, de volt annyi eszem, hogy ne menjek bele. És mint mindig, a vonzalom idővel megszűnt, az illető elveszítette aranyszínű auráját, és visszatért a normál helyére az életemben anélkül, hogy ebből baja lett volna neki, vagy Franknek, vagy nekem. Most kényszerítettek, hogy belemenjek, és csak Isten tudja, hogy milyen bajok származnak majd ebből. De most már nincs visszaút. Jamie lazán feküdt a hasán. A nap megcsillant vörös sörényén, és megvilágította azokat a finom kis pihéket, amik a gerince mentén futottak végig a feneke és a combja vörös arany szőrzetéig, majd lágy, barnás-vörös göndörségben folytatódtak a lába között. Felültem, hogy megcsodáljam a hosszú lábát, azzal a sima vonalú izommal, ami a csípőjétől a térdéig húzódott a combján, és a másikkal, ami a térdétől szaladt a hosszúkás, elegáns lábfejéig. A talpa sima volt és rózsaszín, kicsit bőrkeményedéses a mezitlábjárástól. Sajogtak az ujjaim, annyira szerettem volna megérinteni a kicsi, csinos fülét és az álla szögletes vonalát. Nos, gondoltam, ami megtörtént, az már megtörtént, és immár nincs ok a visszafogottságra. Semmit nem tehetek, ami bármelyikünk számára rontana a dolgokon. Oda nyúltam, és gyengéden megérintettem Jamie-t. Ő nagyon felszínesen aludt. Olyan hirtelen fordult meg és könyökölt fel, mintha talpra akarna pattanni, hogy felugrottam. De amikor meglátott, ellazult, és elmosolyodott. Hölgyem, megadom magam. Ó, valóban? Kérdeztem lágyan. Jamie nem mozdult, miközben ismét oda nyúltam, és lassan végighúztam a kezem az arcán és a nyakán, a válla lejtős ívén, majd még lejjebb. Nem mozdult, de lehúnyta a szemét. Szentséges Istenem, mondta. Élesen beszívta a levegőt. Ne aggódj, nyugtattam meg. Nem kell durván csinálni. Hála Istennek az apró kegyeiért. Ne mozogj.
Jamie ujjai mélyen a földbe vájtak, de engedelmeskedett. Kérlek, mondta valamivel később. Felpillantva láttam, hogy már nyitva van a szeme. Nem, feleltem élvezkedve. Jamie ismét lehúnyta a szemét. Ezért megfizetsz, mondta röviddel később. Orrának egyenes nyergén némi izzadság fény lett. Tényleg? Kérdeztem. És mit fogsz tenni? Jamie alkarjának izmai megfeszültek, ahogy a földre támaszkodott, és az összeszorított fogán keresztül kierőszakolt pár szót. Nem tudom, de Jézusra és Szent Ágnesre fogok találni valamit. Istenem, kérlek! Rendben. Feleltem, és eleresztettem. Utána felsikoltottam, amikor rám gurult, és a páfrányok közé nyomott. Te jössz, jelentette ki elégedetten. Napnyugtakor tértünk vissza a fogadóba, de előtte megálltunk a dombtetőn, hogy meggyőződjünk arról, hogy az őrség lovai már nincsenek ott. A fogadó hívogatónak tűnt, fény sütött ki apró ablakain és a fal résein. A nap utolsó sugarai éppen úgy tűztek le ránk hátulról, hogy a domboldalban mindennek dupla árnyéka lett. Ahogy hűlt le a levegő, feltámadt a szél, és a fák lehulló levelei többszörös árnyékukat táncoltatták a füvön. Könnyedén el tudtam képzelni, hogy tündérek laknak a dombon, és azokkal az árnyékokkal táncolnak a keskeny törzsek között, hogy a sötétbe olvadjanak. Dougal sem ért még vissza, jegyeztem meg, miközben lesétáltunk a domboldalon. A nagy, fekete paripája még nem volt a fogadó kis kifutóján. Több állat is hiányzott, például Ned Goené. Nem, még egy napig nem ér vissza, talán 2 sem. Jamie felkínálta a karját, és lassan, a rövid fűből kiálló kövekre ügyelve, leereszkedtünk a domboldalon. Hová ment? A legújabb fejlemények miatt eddig nem jutott eszembe rákérdezni a távollétére, vagy akár észrevenni. Jamie átsegített a hátsó bejárat küszöbén. A közeli zselléreket látogatja. Tudod, van még 1-2 napja, mielőtt át kell téged adnia az erődnek. Megnyugtatóan megszorította a karom. Rendőrkapitány nem lesz boldog, amikor Dougal megmondja neki, hogy nem kaphat meg, és utána Dougal sem akar sokáig maradni. Ez okos dolog tőle, jegyeztem meg. És az is kedves, hogy itt hagyott minket ismerkedni egymással. Jamie felhorkant. Ez nem kedvesség. Ez volt az egyik feltételem ahhoz, hogy elvegyelek. Azt mondtam, megházasodom, ha muszáj, de átkozott legyek, ha egy bokor tövében hálom el, 20 minket bámulók lántak szeme előtt, akik tanácsokat osztogatnak. Megtorpantam és rámeredtem. Szóval erről kiabáltak. Az egyik feltételed? Kérdeztem lassan. És mi volt a többi? Már túl sötét lett ahhoz, hogy lássam az arc kifejezését, de restelkedőnek tűnt. Csak 2 volt ezen kívül, mondta végül. És pedig? Nos, rúgott félre Jamie egy követ szégyenlősen az útból. Azt mondtam, rendes esküvőt akarok, templomban, pap előtt. Nem csak szerződést, ami pedig a másikat illeti, hogy szerezzen neked egy rendes esküvői ruhát. Jamie lesütötte a szemét, hogy elkerülje a pillantásomat, és olyan halkan beszélt, hogy alig hallottam. Én tudtam, hogy nem akarsz hozzám jönni. Szerettem volna kellemesebbé tenni számodra. Úgy gondoltam, akkor talán kevésbé... Nos, azt akartam, hogy rendes ruhában legyél. Kinyitottam a számat, hogy mondjak valamit, de Jamie a fogadó felé fordult. Gyere, Sassenach, mondta nyersen. Éhes vagyok. Az ételára a társaság volt.
mint az nyilvánvalóvá vált a megjelenésünk pillanatától a fogadóban. Érdes éjjenzések üdvözöltek minket, és gyorsan lenyomtak egy-egy székre az asztal mellett, ahol a többiek már belemerültek a vacsorába. Mivel ezúttal felkészültebb voltam, nem bántam a durva vicceket és a bárdolatlan megjegyzéseket. Most az egyszer örömmel meghúzódtam a sarokban, és Jamie-re hagytam, hogy kezelje az ugratásokat és spekulációkat arra nézvést, hogy mit csináltunk egész nap. Aludtunk, felelte Jamie az egyik ilyen kérdésre. Tegnap este egy szemhunyásnyit sem sikerült. Az ezt fogadó nevetést még hangosabb követte, amikor Jamie magabiztosan hozzátette. Tudjátok, horkol. Én erre kötelességtudóan megrángattam a fülét, ő pedig magához húzott és megcsókolt, mire általános tapsvihar tört ki. A vacsora után tánc következett, a házi úr hegedű játékára. Én soha nem voltam túlságosan ügyes táncos, mert stresszesebb pillanatokban hajlamos vagyok átesni a saját lábamon. De amint levetettem a klumpámat, meglepve konstatáltam, hogy minden nehézség nélkül, és nagy élvezettel táncolok. Mivel kevés nő volt jelen, a fogadósnéval felkötöttük a szoknyánkat, és szünet nélkül jártuk a hagyományos ír táncokat, amíg vörös arccal és levegő után kapkodva meg nem kellett pihennem. A férfiak egyszerűen fáradhatatlanok voltak, úgy pörögtek, mint a skótkockás búgócsigák, magukban vagy egymással. Végül odaálltak a fal mellé, és éjjenezve, tapsolva nézték, ahogy Jamie megfogja a kezem, és végigvezet valami gyors őrületen, amit éjszakkakasának neveztek. Előreláthatóan a lépcső mellett végeztünk a pörgéssel, szorosan átölelve egymást. Ott megálltunk, és Jamie angol kelta keveréknyelven beszédet tartott, amit további taps fogadott, különösen, amikor az erszényébe nyúlva egy apró bőrzacskót dobott az asztalra a fogadósnak, utasítva, hogy szolgálja ki viszkivel a jó népet, amíg csak tart. Felismertem, hogy ez volt az ő része a tenégi verekedésekre tett fogadásokból. Valószínűleg ez volt minden pénze. Úgy gondoltam, nem is költhetné jobb célra. Éppen felértünk a karzatra a bárdolatlan jó kívánságok záporában, amikor egy, a többieknél erősebb hang kiáltotta Jamie nevét. Megfordulva Rupert széles arcát láttam, ami a fekete szakábozontja felett a szokásosnál vörösebben vigyorgott. Ne fáradj, Rupert, mondta Jamie. Ő az enyém. Kár belét, fiú! Törölgette az arcát Rupert az ingújjával. Egy óra alatt kifáraszt. Ezeknek a fiatal legényeknek nincs álló képessége. Szólt oda nekem. Leány, neked egy olyan férfi kell, aki nem alvásra fecsérli az idejét. Addig is. Ezzel feldobott valamit. Egy vastag kis zacskó csendült a padlón a lábam előtt. Nász ajándék, kiáltotta Rupert. A Simi Bogil őrségtől. Micsoda? Gugolt le Jamie, hogy felvegye. Tudod, mi nem fetrengünk egész nap a füves lankákon, fiú, mondta Rupert feddően, rám kacsintva. Ez nehéz munkával megkeresett pénz. Ó, értem, vigyorgott Jamie. Kártya vagy kocka? Mindkettő. Léha mosoly terült el a fekete szakállon. Minden bört le kell nyúzni róluk. Mindet. Jamie kinyitotta a száját, de Rupert felemelte széles, kérges tenyerét. Ne, legény, ne köszöngesd. Csak okoz neki némi örömet a kedvemért, jó? Én az ajkamra nyomtam az ujjaimat, és egy csókot dobtam Rupertnek. Ő az arcához kapta a kezét, és felkiáltva hátra tántorodott, majd részegséget tettetve visszaimbolygott a bárhoz. A rengeteg mulatság után a szoba békés, csendes menedéknek tűnt. Jamie még mindig halkan nevetkélve, magában kinyúlt az ágyon, hogy visszanyerje a lélegzetét. Meglazítottam a kényelmetlenül szoros fűzőmet, és leültem kifésülni a csomókat a táncban összegabajodott hajamból. Gyönyörű hajad van, mondta Jamie engem nézve. Mi? Ez?
Emeltem zavartan a fürtjeimhez a kezem, amelyeket, mint általában, udvariasan legfeljebb malacfarokszerűnek lehetett volna nevezni. Jamie felnevetett. Nos, a másikat is szeretem, jelentette ki szándékosan póker arccal. De igen, arra gondoltam. De ez olyan göndör, pironkodtam. Igen, persze. Jamie meglepettnek tűnt. Hallottam, hogy Dougal egyik lánya azt mondja a barátnőinek a kastélyban, hogy neki 3 órát kellene dolgoznia a sütővassal, hogy így nézzen ki. Azt mondta, ki tudná kaparni a szemed, amiért a tiéd ilyen, anélkül, hogy a kisujjadat mozdítanád. Felült, és gyengéden meghúzott egy fürtöt egyenesre, ami így leért a mellemig. A nővérem Jenny haja is göndör, de nem annyira, mint a tiéd. A nővéred haja is vörös? Kérdeztem, miközben megpróbáltam elképzelni, hogy nézhet ki a titokzatos Jenny. Úgy tűnt, Jamie sokat gondol rá. Jamie megrázta a fejét, miközben még mindig a hajamat pödörgette az ujjai között. Nem, Jenny haja fekete, mint az éjszaka. Én vörös vagyok, mint anyám, Jenny pedig apánkra ütött. Brian Dew, úgy hívták, Fekete Brian, a haja és a szakálla miatt. Úgy hallottam, rendőrkapitányt pedig Blackjacknek hívják, kockáztattam meg. Jamie örömtelenül felnevetett. Ó, igen, de neki a lelkére céloznak, nem a hajára. A tekintete élessé vált, ahogy lepillantott rám. Nem aggódsz miatta, ugye, leány? Nem kell. A keze elvándorolt a hajamról, és birtokló mozdulattal a vállamra szorult. Tudod, komolyan gondoltam, mondta lágyan. Megvédelek. Tőle és bárki mástól. Az utolsó csepp vére még, Moduin. Moduin? Kérdeztem, egy kicsit zaklatottan a beszélgetés komolyságától. Nem akartam, hogy érte montsa a vérét, akár az első cseppet, akár az utolsót. Azt jelenti barnám. Jamie az ajkához emelte az egyik fürtömet, és elmosolyodott, olyan tekintettel, amitől a vérem minden cseppje üldözni kezdte egymást az ereimben. Moduin, ismételte meg halkan. Már nagyon régen vágytam arra, hogy ezt mondhassam neked. Mindig is elég unalmas színnek tartottam a barnát. Válaszoltam gyakorlatiasan, megpróbálva egy kicsit lelassítani a dolgokat. Olyan érzésem volt, mintha sokkal gyorsabban pörögnének, mint szeretném. Jamie mosolyogva megrázta a fejét. Nem, azt nem mondanám, Sassenach. Egyáltalán nem unalmas. 2 kézzel megemelte a hajam tömegét, és szétterítette. Olyan, mint a patakok vize, ahol meggyűlik a kövek felett. A hullámos részen sötét, és ezüstösen csillog, ahol a napfény ráesik. Idegesen, és egy kicsit zihálva elhúzódtam, hogy felvegyem a fésűt, amit a padlóra ejtettem. Amikor felegyenesedtem, Jamie még mindig kitartóan nézett. Azt mondtam, nem kérdezek semmit, amit nem akarsz elmondani. Jegyezte meg. És nem is fogok, de vonok le következtetéseket. Colum úgy gondolta, talán angol kém vagy, bár azt el sem tudta képzelni, hogy akkor miért nem beszélsz keltául. Dougal szerint valószínűbb, hogy francia kém vagy, és talán a trónkövetelőnek gyűjtesz támogatókat. De ha így van, akkor nem érti, miért vagy egyedül. És te? Kérdeztem egy makacscsomót húzogatva. Szerinted ki vagyok? Jamie elgondolkozva félrebillentette a fejét, és alaposan végigmért. Ránézésre francia is lehetnél. Az arcod éppen olyan finom csontú, mint pár Anjou hölgyé.
De a francia nőknek általában sárgás bőrük van, a tiéd viszont akár az opál. Lassan végighúzta az ujját a kulcscsontomon, és éreztem, ahogy a bőröm égni kezd az érintése alatt. Az ujj tovább vándorolt az arcomra, végig szaladt a homlokomtól az arccsontomig, és hátra simította a hajam a fülem mögé. Megdermedtem Jamie vizsgálódása alatt. Próbáltam nem mozdulni, ahogy a keze a nyakam mögé vándorolt, és a hüvelykujja gyengéden végig simított a fülcimpámon. Aranyszemek. Már láttam ilyet. Egy leopárdon. Jamie megrázta a fejét. Nem, leány, lehetnél francia, de nem vagy az. Honnan tudod? Rengeteget beszélgettem veled, és hallgattalak is. Dougal azért hiszi, hogy francia vagy, mert nagyon jól beszélsz franciául. Köszönöm, feleltem gúnyosan. És az, hogy ilyen jól beszélek franciául, bizonyítja, hogy nem vagyok francia? Jamie elmosolyodott, és szorosabbá vált a fogása a nyakamon. Vous parlez très bien. De nem olyan jól, mint én, tette hozzá, visszaváltva angolra. Hirtelen elengedett. 1 évet töltöttem Franciaországban, miután eljöttem a kastélyból, és még 2 a francia hadseregben. Felismerem a született franciák kiejtését, és a te anyanyelved nem francia. Ingatta a fejét. Spanyol? Az lehet, de miért? A spanyoloknak nincs érdekeltségük a felföldön. Német? Az biztos nem. Jamie vállat vont. Bárki is legyél, az angolok ki akarnák deríteni. Ők nem engedhetik meg maguknak, hogy ismeretlenek kószáljanak a vidéken, miközben a klánok egyre idegesebbek, és Charlie herceg behajózni készül Franciaországból. És az ő kihallgatási módszereik nem túl kellemesek, én már csak tudom. És azt honnan tudod, hogy nem angolkém vagyok? Dougal ezt hiszi, te mondtad. Lehetséges, bár angolul egy kicsit furcsán beszélsz. De ha az lennél, miért jöttél volna hozzám, ahelyett, hogy visszamentél volna? Dougal ezért is kényszerített a házasságra, hogy kiderüljön, megszöksz-e az utolsó pillanatban. És nem szöktem meg. Ez mit bizonyít? Jamie felnevetett, és leheveredett az ágyra, kezét a szeme fölé emelve, hogy ne süssön bele a fény. Átkozott legyek, ha tudom, Sassenach, átkozott legyek. Nincs rá logikus magyarázat. Akár tündér is lehetsz, kukucskált ki oldalra a karja alól. Nem, mégsem. Ahhoz túlságosan nagy vagy. Nem félsz attól, hogyha nem tudod, ki vagyok? Egyik éjjel megöllek álmodban? Jamie nem válaszolt, de levette a karját a szeméről, és a mosolya kiszélesedett. Valószínűleg a frézöröktől örökölhette a szemét, gondoltam. Nem olyan mélyen ülő, mint a Mackenzie-ké, és furcsa szögben áll, úgy, hogy az arccsontok miatt szinte ferdének tűnik. Anélkül, hogy megemelte volna a fejét, Jamie kigombolta az ingét, és félredobta, felfedve mezítelen mellkasát. Kihúzta a tőrét a tokjából, és felém dobta. A lábam elé esett. Jamie visszatette a karját a szeme elé, és hátra feszítette a fejét, rámutatva arra a pontra, ahol a sötét borostája hirtelen véget ért, közvetlenül az álla alatt. Egyenesen fel, a szegycsont alatt, tanácsolta. Gyors és hatékony, bár kell hozzá egy kis erő. A torokátvágás könnyebb, de mocskosabb. Lehajoltam, hogy felvegyem a tőrt. Megérdemelnéd, vágtam vissza. Pimasz disznó. A könyöke alatt látható mosoly szélesebbé vált. Sassenach. Megálltam, még mindig a kezemben tartva a tőrt. Mi van?
Boldog emberként halnék meg.